Már a 21. forduló eseményeit éljük, előző héten a Sárosd ellen sikerült a bajnokság kimenetelét érintő fontos csatát vívnunk, iszonyú fontos 3 pontot megszerezve. Húsvét a feltámadás ünnepe, ennek szellemében bizakodtunk, hogy a lendület a nagy hét után is kitart. Bodajkra kirándultunk, nem árulok el titkot a biztos győzelem reményében. Nem szoktuk kiemelni a pálya fekvését a meccsek során, de a mostani ankét kivétel. A pálya hátterében a vértes nyúlvány a Csókakő várával, amely az 1200-as években épült, később a Rozgonyiak, Korvin János és Bakóc Tamás is a magáénak tudhatta. Ennyi kultúrtörténet, földrajz és história után ugorjunk vissza a mába, a Bodajk lent van, mi pedig megindultunk felfelé, ehhez a már említett Sárosd elleni diadal is kínált némi muníciót. A meccset a bét-horvát Madár trió bíráskodta végig, a helyzeteket az összefoglalónkban most kihagyjuk, nyilván sejthető azok. Kicsit nehezen találtuk a fonal végét, idegesen, ziláltan kezdtünk, a népes elcsi szurkolótábor másért jött. Egészen a 21. percig vártunk, hogy elkezdjen lecsepegni a nyugtató. Blonszkit segíti a földre Farkas, jó helyről és szögből a Szabi. 16 fél, Rebők magabiztos, és igaza is van, mert a sorfal mellett elgurítva meg is találja a rést. Jön a második, Laknagy Lasztit ad Kristófnak, Tóth nem ér a nyomába, ez rutin munka a Kinizsi egyik üdvöskéjének. Eljött a papa, egyből gólt rúgott. Ez is egy edzés jellegű mozzanat, Bánszky mindenkit kicselez, és egészen az 5-ösig viszi, a passz Kristófnak, aki megszerzi az újabb találatát. Rebők szöglete a 35. percben, a zöldfehérek 11-esen még akkor is veszélyes, ha odabent nem várja senki a zsugát. Most is majdnem betekeredik a lövés, Blonszky azonban rá is segít. 0-4 ez a félidei eredmény. Fordulunk, kis meglepi a vendéglátók, jutnak szabadrugás lehetőséghez. Locker Ármin Ábel, a vállalkozó, mit vállalkozó mesterlövész, bitangul kilövi a jobb felsőt. Nem hagyjuk annyiban, Bánszky őrült cikázásba kezd a lábak mellett, jön a bepassz és Kristóf is. Lak virtuózkodik a szélen, aztán jöhet a Laszti a másik oldalra, ahol már Lőrinc várja, fejjel is jó az új fiú. Most kezdjük összeszedni. Jó! Hangulatba! Dávid lohol, a hosszú labdáért el is éri, Bánszky Blonszky az útvonal, ki a szélre Rebőknek, talán kitalálják, Kristóf jár arra, Laknak, ha hosszabbak a virgácsai, ezt ő kanalazta volna. Ott van! Ott van! Ez a... Nincs megállás, egy tetszetős támadás után Honpi tud rádőlni a hippis hajkötőjében, és ezzel a 8. góljánál tart az Ercsi egység. Ez pedig már a végjáték, Búzás választja a honpótot, aki beadná, Gyarmati kézzel állítja meg a bogyót, Bét pedig a 11-es pontra mutat. Lakkál oda és középre becélozza. Ezzel pedig 1-9, kitűnően játszottunk, felszabadultan, improvizatívan, megérdemelt a győzelem. Természetesen a Bodajkot sajnálom, nagyon szenvednek, szimpatikus csapat, sportszerűek, nem kezdtek el rugdosódni. Tudom, hogy indulnak jövőre is, drukkolunk, hogy legyen egy jobb szezonjuk. Örömünkben meglátogattuk a pálya melletti 1000 sziget büfét, ami tavaly a legjobb szomjótó címét nyerte el nálunk. Jó volt visszatérni és ugyanazzal a kedvességgel találkozni, mint előtte. Ha nézik, akkor innen is üdvözlünk mindenkit, a picúrokat is, jövőre találkozunk. Most 2 hazai meccs következik, mindkettő fontos, hétvégén az Ikarusz jön, utána pedig az Enying. Hajrá srácok, hajrá Kinizsi!